Ez az Új Egyenlőség podcast adása. Ha még nem találkoztál velünk, az Új Egyenlőség igényes tartalmú, ugyanakkor populáris társadalomelméleti magazin, amely a gazdasági demokrácia alapértékeit, egyenlőség, szabadság, igazságosság és szolidaritást képviseli. Podcastünkben egy-egy érdekes témát dolgozunk fel szerkesztőtársaim, vagy az Új Egyenlőség szerzői, illetve a téma kapcsán releváns szakértők segítségével. Beszélgetünk, vitatkozunk, talán úgy, ahogy te is tennéd, ha itt lennél velünk. Üdvözlöm a hallgatókat, Bíró Nagy András vagyok, az Új Egyenlőség podcastjának szerkesztője, és a mai adásban a német választásokkal fogunk foglalkozni, nyilván abból az apropóból, hogy az egész Európai Unió egyik legjelentősebb, legfontosabb választását vasárnap tartották, és a téma igazán avatott szakértője Győri Gábor, a Policy Solutions vezető elemzője a vendégünk. Szervusz Gábor, köszönöm szépen, hogy elfogadtad meghívásunkat. András, köszönöm szépen a meghívást. És hát arra gondoltam, hogy nyilván egy fél percben gyorsan foglaljuk össze, hogy mi is történt. Tehát a keresztény demokrata pártszövetség, a CDU-CSU nyerte a választásokat 28%-kal, az AfD futott be második helyen 20%-kal, az SPD, az eddigi kormánynak a vezető ereje volt, 16%-ot szerzett, a zöldek 11-12 körül végeztek, és még bejutott rajtuk kívül a visszakapaszkodó Die Linke, a balpárt, tehát a radikális baloldali párt, ez nagyjából a bejutóknak a mezőnye, és amit igazából érdemes talán kiemelni kezdésként, hogy igen pontosak voltak a kutatások, igen jók voltak az előzetes német kutatások, itt nem jellemzőek azok a hibák, amelyek a magyar kutatások kapcsán azért sokszor elő szoktak fordulni, és azt szeretném megkérdezni ennek kapcsán, hogy mivel azért pontosak voltak a kutatások, és jól jelezték azt, hogy nagyjából mi várható, neked volt-e olyan aspektusa a német választásoknak, amely meglepetésként ért? Még annyival kiegészíteném, mint mondtál, hogy szerintem ez a német politika sajátja is, hogy egyrészt jól mérnek, és nem csak Magyarországon volt az, hogy ugye tévesen mértek, hanem Amerikában immár harmadik választás volt, ahol nem teljesen az eredmény született, egy pár százaléknyi eltolódás volt ahhoz képest, amit vártak. Tehát ez ebben a populista korszakban, ahol abból indulunk ki, hogy sokkal rejtőzködő szavazó az egyre jellemző lesz, Németországban ez nem az. Tehát a közönkutatások általában nagyon jók szoktak lenni, és azt is hozzátenném, hogy nem hogy az, hogy ezt a választási eredményt jól jósolták meg, hanem most már nagyjából végignézve a közvéleménykutatásokat 2023 közepén kezdett ez az erő megoszlás kialakul, amit most a választáson láttunk. Tehát egy 20% körüli AfD, egy 30% körüli CDU, a eddigi kormánypártok meg azon a szinten nagyjából, amit elértek. Tehát ez nem ez már egy régóta tartott trend kisebb ingadozásokkal. Hát meglepetés volt, lehetett volna bizonyos mértékben az, hogy a Linke milyen erősen szerepelt, de azt is már egyébként az elmúlt hetekben kezdték elkapni a közvéleménykutatások. Nem mozdultam úgy a kampány kezdete óta, ami 3 hónapja volt, nem mozdultak nagyon a pártpreferenciák. A Linke megerősödött az utolsó pillanatban, ez volt egy nagyon ennek az erőssége volt váratlan. Hát sokáig abból indultunk ki, hogy mivel a linkéből vált ki Zahra Wagenknecht, egy ilyen bal és jobboldalista, bal és jobboldali populista keverékkel akart választókat nyerni, mert azt mondta, hogy ez az újfajta woke baloldal, ez már nem tudja a választókat megszólítani, és úgy tűnt, hogy Zahra Wagenknecht lényegében megöli a saját régi pártját, mert hogy ő volt a legismertebb arcának a pártnak, és azzal, hogy ő saját pártot alapít és indul ezzel a linkét kivégzi, és igazán a nagy meglepetés az volt, hogy a linke nemhogy nem lett vége a pártnak, hanem elég nagy arányjal ők lettek a legerősebb a három párt közül, aminek billegett a bejutása. Ez volt egy meglepetés, a másik meg tulajdonképpen az, hogy azt tudtuk, hogy az AfD keleten a legerősebb párt lesz. Így egyenként végignézve a választási körzeteket azt látni kellett, hogy ezek részben iszonyatosan, tehát valóban a keleten egy néppárt van most, tehát hogyha abból indulunk, hogy egy néppárt az valahol 30-40% körül lehet arról beszélni, hogy egy párt elég nagy ahhoz, hogy egy gyűjtőpártnak vagy néppártnak lehessen hívni. A keleti tartományokban ez most az AfD. Olyan szinten 30-40%-os eredményeket kaptak a jelöltjeik, hogy
messze a legdominánsabb párt keleten, és ez egy trend volt, de ennyire erősen ez még nem rajzolódott ki, mint most ezen a választáson lehetett látni. Beszélünk még az AfD-ről, de először szerintem a CDU-val kezdjük. Lehet tudni azt, hogy Németországban nagyon nagy volt az elégedetlenség a jelenlegi, vagy most kifutó kormányzati koalícióval szemben. Az emberek túlnyomó többsége változást akart. Tehát elég nagy volt az az elégedetlenség, az a hangulat, amely akár egy ennél sokkal jobb eredményhez is repíthette volna a hagyományosan legerősebb ellenzéki pártot, amely ugye a CDU-CSU szövetség volt. Ehhez képest az a 28%-os eredmény, amit elértek, az mindössze 4%-ponttal erősebb, mint amelyet történelmük legrosszabb választási eredményeként 3 évvel ezelőtt elértek. Hogyha ezt innen nézzük, akkor a CDU azért nem szerepelt olyan jól ahhoz képest, hogy megnyerte ezt a választást, és én igazából azt szeretném tőled kérdezni, hogy szerinted miért nem tudott a CDU ennél jobb eredményt elérni, miért nem tudott jobban élni a legnagyobb ellenzéki párt azzal az elégedetlenséggel, ami egyébként a hárompárti koalícióval szemben megvolt. Én azt feltételezném, hogy az a fajta elégedetlenség, amit említettél, hogy nem változnak a dolgok kellő mértékben, hogy nincsenek komoly elmozdulások, azt sokan valószínűleg nem teljesen tévesen abból indulnak, hogy ez a CDU alatt sem lesz nagyon más. Tehát most össze fog állni egy CDU-SPD koalíció, és valószínűleg nagyon sok ez úgy szokták mondani Németországban, hogy reformstau, az a reformdugó, amikor már nem jutnak előre, mert teljesen be van állva. Nem tűnik úgy, hogy ezen nagyon fognak tudni mozdítani a jelenlegi koalícióval, tehát szerintem van egyfajta bizalmatlanság általában az elittel szemben, ez mind a bevándorlás kapcsán, de akár az oltás ellenesség kapcsán megnyilvánul, meg van egy olyan érzés, elterjedő érzés, különösen a kelet-német tartományokban az AfD messze, ugye, ahogy említettem, a legerősebb párt lesz, és onnan származik a szavazat. Tehát általában olyan átlagosan arányában kétszer annyi szavazatot kaptak, mint a nyugati országrészekben. Van egy elhanyagoltságérzés, egy eltávolodás érzés az elittől, és a CDU nem volt az alkalmas párt arra, hogy ezt megszólítsa. Hát azért mégis úgy lehet Olaf Scholz kancellár, hogy előtte 16 évig Angela Merkel volt a kancellár, és a CDU volt a vezető párt, tehát a CDU most ugyan volt pár évig ellenzékben, de azok számára, akik az egész politikai rendszerrel elégedetlenek vagy frusztráltnak érzik magukat általában a politika alakulásától, azoknak nem a CDU volt a megváltás. Szerintem a CDU-ból most leginkább onnan érkeztek azok, akik csalódtak ebben a bal-közép koalícióban, ami létrejött 2021-ben. Beszéljünk azért még erről a balok-közép koalícióról is, mielőtt ráfordulunk egy kicsit az AfD-re. Az SPD 9% pontos visszaesését. Te főleg mivel magyaráznád? Én azt hiszem, hogy alapvetően az aberráció az SPD eredményében nem a 16% most, hanem a 25% volt az előző választáson, tehát már volt egy történelmi trend, hogy az SPD folyamatosan veszít. Én azzal magyaráznám, hogy az SPD, mint klasszikus szociáldemokrata párt egy munkásosztályi bázissal megszűnőben, felszámolóban van, demográfiailag felszámolóban van, azt látjuk. Ettől a CDU is szenved egyébként, hogy előregedik az SPD bázis, hát messze a 60 évesek fölöttek volt a legerősebb az SPD, a többi korosztályban nagyon gyenge, a fiatalok körében alig van jelen. Tehát az SPD, ahogy közben átalakult a társadalom maga és a hagyományos munkásosztály, kevesebb lesz, meg azok is, akiket munkásosztálynak tekintenék, azok nem feltétlenül úgy tekintenek magukra, mint a klasszikus szakszervezeti munkás közösségekbe integrálódott személyek, tehát átalakul a munkásosztály fogalma is, és csökken is a klasszikus munkásosztály, és az SPD nem találta ki újra magát, tehát nem tudott egy új identitást adni magának, maradt a régi identitásban, miközben ennek a szavazóbázisa szépen lassan kihal, és ugye már most lényegében a a 60 év fölöttiek tartják az SPD-ben még a lelket, és ez egy egyre csökkenő demográfia lesz, aki az SPD-t megtartja, és ha azt nem tudják, és most ez a történelmi trend folytatódott, ezt Olaf Scholz azzal tudta megszakítani egy átmeneti időre, hogy amikor 16 év Angela Merkel után sok szavazó azt kereste, hogy ki lenne az az ember, aki a leginkább Angela Merkel hagyatékát tovább tudja vinni, azt a nyugalmat, amit Angela Merkel menedzselte az országot, azt képviselni tudja, akkor úgy tűnt, hogy Olaf Scholz erre alkalmasabb, mint a CDU jelöltje, és ezzel átmenetileg ki tudta zökkenteni ebből a lefelé trendből az SPD, de most visszaállt a csalódás után, miután Olaf Scholzzal csalódtak a választók, visszaállt az SPD arra a történelmi trendre, amit valahogy
ahhoz, hogy még lejjebb menjen, meg még tovább csökkenjen az aránya, ahhoz kell egy újfajta, akár személyekben, de a programban is mindenképpen kell valahogy újra felállni a pártnak, és azt hozzá kell tenni, Kelet-Németországban már nagyon messze van az SPD attól, hogy néppártnak tekinthessük, tehát hogy most országosan 16%-ot kaptak, a legtöbb választókörzetben bőven 10%. Nagyon sok keleten 10% alatt vannak, tehát az SPD már kezd egy kis párt lenni az ország jelentős részeiben, bizonyos részekben tartotta meg, még főleg észak-nyugaton tartotta meg még a hagyományos bázisait, de jóval gyengébben, mint korábban volt. Az AfD ebből sokat profitál, de az AfD sok helyről tudott szavazókat megszólítani, és nyilvánvalóan a CDU növekedésének is erős korlátját képezte az elmúlt időszakban. Az AfD 20%-os eredményét te minek tudod be? Szerinted ez az előzetes várakozásokhoz képest egyébként egy jó eredménye? És mennyire gondolod azt, hogy ez egy tartós beágyazottságot jelenthet az AfD-nek, és innentől kezdve, hogy ugyan kormányon nem lesznek, de ellenzékben a legnagyobb erő lesznek, innentől csak fölfele vezet még az út. Ez mennyire értesz egyet ezekkel a várakozásokkal? Én azt gondolom, hogy azt most így szimpátiát, vagy nem szimpátia kérdését félretéve, azt nem lehet elvitatni az AfD-től, hogyha egy párt megduplázza a korábbi eredményét, ami eleve nem volt rossz, és most 20 második legerősebb párt lesz, valahol 20 és 21% között ez egy jó eredmény. Tehát, hogy nyilvánvalóan nagyon, nagyon erősen azt tudtak, és ebben nem lehet most már, tehát azt hozzá kell tenni, hogy az ő központi témájuk nem az alapításukor, akkor az euró volt a központi témájuk, az euróból ki kellene szállni Németországnak, de aztán nagyon gyorsan jött ugye a menekültválság 2015-ben, és a menekült kérdés került az AfD fókuszába. Most annyiban szerencsésen jött ki nekik az időszak, hogy olyan szinten a választókat is a migráció kezdte el foglalkoztatni, ahogy a 2021-es választáson nem az volt a központi téma, most az lett a központi téma. Ráadásul egyébként az utolsó hónapokban, előtte még a gazdaság volt inkább előtérben, az AfD profitált abból, hogy a bevándorlás lett a legfőbb kérdés, és itt valószínűleg tényleg megint szerepet játszott az, hogy sok szavazóban nincs meg a bizalom a fősodor, bár most már a legtöbb fősodorbeli párt azt mondta, hogy valamit lépni kell, a CDU különös szigorral szeretné a határokat lezárni a menekültek elől, meg mindenféle migráció elől. Az AfD tekinti, szerintem sok szavazó, aki ezt központi kérdésnek tekinti, azt az AfD tekintette ennek a leghitelesebb képviselőjének az antimigrációs témának, úgyhogy most szerencséjük volt. Az AfD most már sokáig egy klasszikus protestpárt volt, tehát amire arra szavaztak az emberek, mert meg kellett mutatni az elitnek, hogy figyeljenek már oda ránk, mert most átmenetileg meg akartuk leckéztetni azokat, akik hatalmon vannak. Szerintem ennek most már annyiban vége, hogy nyilvánvalóan a 20% körül szavazóban vannak még mindig protest szavazók, de az AfD-nek van egy saját bázisa, és ez lesz az első szélsőjobboldali párt Németországban, aminek minden esélye megvan arra, hogy parlamenti erő maradjon. Az nem boríték volt, hogy mindig erősödni fog, ugye az első választás és a második választás között gyengültek, tehát 2017 és 21 között gyengültek, tehát ott valamennyire visszaestek, ez simán benne van a pakliban a jövőben is, de megmaradnak, és mindig, amikor a kormány teljesítményét rosszul ítélik meg az emberek, akkor meg lesz az esélye az AfD-nek arra, hogy nőni fog. Én hosszú távon nagyon valószínűleg tartom, hogy az AfD-t sikerül a koalíción keresztül a hatalmon jutástól távol tartani. Tehát most, hogyha nem a következő pár évről beszélek, de az egy nagyon valószínű forgatókönyv, hogyha az AfD megmarad egy ilyen 20%-os, vagy akár még erősebb párt lesz, nem fogják tudni őket kiadni a koalícióból, ez már látszik, ez már abból is kirajzolódik, hogy már most lényegében egyfajta koalíció áll össze kényelmesen, de az se egy kényelmes koalíció. Tehát most már mindenki abból indult ki, hogy teljesen természetes lesz, hogy a CDU és az SPD, a hagyományos riválisok összeállnak, de ez nem egy természetes állapot, hogy lényegében az egyetlen nyugodt kormányzási koalíció, amit össze lehet rakni, annélkül, hogy nagy belső feszültségek lennének. Tehát ez egy természetes állapot, amiben a bal-jobb alternatíva egyébként megszűnik, mert mind a kettő benne van a kormányzatban, és ez hosszú távon egy jól működő demokráciában nem fenntartható szerintem.
Beszéljünk erről a nagy koalícióról tartalmi értelemben is. Tehát most nyilván a várakozások arról szólnak, hogy a megváltozott világpolitikai erőtérben mindenkinek az az érdeke, Németországnak és az egész Európai Uniónak, minél hamarabb legyen egy német kormány. Ennek tudatában is vannak a nyilatkozatok alapján a pártvezetők, tehát Friedrich Merz, aki a valószínű következő kancellár, is jelezte, hogy egy gyors kormányalakításra számít. Tehát tartalmi értelemben mire számít az, hogy hol lesznek ennek a kormánykoalíciónak a súlypontjai? Hát mivel a CDU-CSU jóval több szavazatot kapott, tehát most a 28-16-hoz képest, mint az SPD, tehát az SPD-nek sokkal kisebb lesz a súlya a koalícióban. Alapvetően is most mondjuk azt sokan haragszanak erre a politikára, amit az SPD vezetett, arra a kormányra, amit az SPD vezetett eddig. A CDU-ban egyértelműen az a kiinduló pont, hogy az SPD-nek vissza kell venni. Az SPD-ben az az álláspont egyébként, és ez a nehéz ebben a helyzetben, hogy ők részben azért büntették őket meg, mert nem elég jól képviselték a saját profiljukat. Tehát, hogy abban a hármas koalícióban, amiben voltak, maga az, hogy az SPD mit akar, meg mit képvisel, az nem eléggé rajzolódott ki, és ezért büntetik őket. Tehát, hogy most így lesz egy ilyen ütközés jelleg, amikor ez a két igény találkozik, a CDU igénye arra, hogy az SPD fogja vissza magát, az SPD igénye arra, hogy jobban képviselje a saját értékeit. Ezt még nem tudom teljesen, hogy fogják feloldani. Különösen úgy nehéz, hogy már lényegében az egy kényszer, hogy ez a koalíció legyen, mert nincs más többség, ami össze tud állni, mert azon kívül csak hármas koalíció tud felállni, de se a CDU, se az SPD nélkül nem lehet az AfD nélkül kormányt felállítani Németországban. Tehát, hogy ez így nem működne máshogy. Úgyhogy szükség van, hát ez két párt arra van kényszerítve, hogy összeálljon, miközben azért vannak jelentős érdekkülönbségek. Amiből talán tanultak ezek a pártok az az, hogy Ausztriában egy hasonló helyzet volt, ott nagyjából volt egy koalíció, aminek össze kellett állni a jobb-közép és bal-közép pártokból ahhoz, hogy az FPÖ-t ott a kormányon kívül tudják tartani, és ott annyira magabiztos volt mindenki abban, hogy ennek működnie kell, hogy elsőre nem működött. Tehát, hogy mindenki úgy ment neki ennek, hogy mire rá szükség van, akkor ő a maximálisat követelheti, és így szétestek a tárgyalások. Tehát ebből már tanulhattat a CDU és az SPD is, hogyha mindenki úgy megy neki ennek, hogy a maximumot követelik a másiktól, akkor ez bukni fog, nem fognak tudni megegyezni. Az a kérdés valóban, hogy ki milyen kompromisszumot tud kötni, valószínűleg az lesz az egy működőképes modell, hogyha mindkét párt lemond erősen jelképes dolgokért, cserébe azért, hogy kapnak erősen jelképes dolgot. Tehát ahelyett, hogy minden kérdésben megpróbálnának középen találkozni, mindegyik kap valamit, amit a saját bázisának úgy tud bemutatni, hogy mi ezt egy jelentős kompromisszumként megkaptuk a másik oldaltól, cserébe azért, hogy részt veszünk ebbe a kormányban. Na és ezek mik lesznek? Migráció, val kapcsolatban mire számít az a gazdaságpolitika, egy olyan dolog, ahol nyilvánvalóan ki kell mozdítani valahogy a német gazdaságot abból a stagnálásból, ahol vannak. Nyilván kell felvállalni valamilyen pozíciót most Ukrajna kérdésében. Te mire számít az, hogy ezekben a főbb témákban, amelyek egyértelműen az első naptól kezdve ott lesznek az asztalon, ebben mi lesz ennek a koalíciónak az iránya? Hát azt gondolom, hogy a migrációban egyértelműen a szigorítás felé fog menni. Szerintem ezt most már az SPD sem akarja fékezni igazán, tehát azt ők látják, hogy ebbe az ezt várják a választók. A CDU ezt ígéri. Az az igazság, hogy viszont már nagyon régóta Németországban a migrációval kapcsolatban nem annyira a törvényi szabályozás, tehát a jelenlegi törvényeket sem sikerül érvényesíteni, mert kevés hozzá az ember, tehát a végrehajtásból hiányoznak az emberek, és sokszor tehát azt is látjuk, több merénylet is volt, ugye, amit részben iszlamista, részben nem iszlamista, de külföldi Németországban élő külföldiek elkövettek, ami nagyon erősen felhajtotta ezt a menekült ellenességet, meg idegen ellenességet. De ezeknek egy részét a törvényi alapon már meg lehetett volna figyelni, már ki lehetett volna toloncolni, és nem történt meg, mert hiányzik a kapacitás. És hogy a kapacitás probléma az jelképes az egész német politikára abba az értelemben, hogy alapvetően van egy súlyos költségvetési probléma, nem, a német költségvetést alkotmányjogilag is muszáj kordában tartani,
nem haladhatja meg az új tartozások, azt hiszem a GDP 0,3%-át, hogy nagyon szigorú keretben kell mozognia a költségvetésnek, és nincs játéktér. Miközben mindenre, amit szeretnének csinálni, nagyjából vagy több pénz kellene, vagy adócsökkentés. A CDU elképzelésére inkább, hogy a gazdaságot adócsökkentéssel lehetne újra beindítani, de ezeknek nincs meg a játéktere, és közben mindenki tisztában van azzal, a CDU-ban és az SPD-ben egyaránt, hogy jelentősen növelni kell a védelmi kiadásokat, és Trump megjelenés a porondon szintén ezt erősíti. Trumpnak mindig ez volt az elvárása, hogy az európai országoknak jelentősen növelni kell a védelmi kiadásokat. Németországban ennek, mint az Európai Unió messze legnagyobb gazdasága komoly szerepe lenne, de közben nincs ott a költségvetési játéktér, tehát nagyjából azt mondom, hogy önmagában, hogyha csak azt meglépik, hogy a honvédelmi kiadásokat jelentősen növelik, mindenhol máshonnan hiányozni fog a pénz. Tehát nem lesz nagyon nagy játéktere ennek a koalíciónak, és ez ideológiai kérdésektől független. Nem tudnám, tehát a szigorítás biztos, hogy meg lesz a, a Migrációban. migrációban. Én azt gondolom, hogy valószínűleg vissza fognak venni a klímapolitikai célokból, hogyha a zöldek bekerültek volna a kormányba, akkor az nehezebb lett volna. Az SPD-nek ugyan szintén elkötelezett elvileg a klímasemleges politika, mert de nem annyira erősen, mint a zöldek. Ők inkább ebből tudnak engedni, mint a szociális kérdésekből. Valamilyen fajta reformja lesz a szociális segélyezéseknek is. Lehet, hogy följebb fogják vinni a nyugdíjkorhatárt, tehát hogy alapvetően szigorító elképzelés sok van, a kérdés az, hogy hol tudnak lazítani, hol tudnak beruházni, és ezt én sem tudnám megmondani. Valószínűleg ugye az SPD-ben is vannak gazdaságpolitikusok, akik ugyan balosak, de el tudnak képzelni, tudnának közös metszetet találni a CDU-val arra, hogy például hogy lehet beruházni a gazdaságba úgy, hogy az segítse a gazdaságot, az már viszont pénzkérdése lesz, hogy meg tudják oldani, akkor is, ha megegyeznének tartalmi valamiben, hogy ilyen és ilyen vállalkozásokat támogassunk. Mire számít az, hogy Európa politikában mi lesz itt az irány? Nagyon várják sokan, hogy Németország itt a bizonytalanság után, és ahogy már említettük, a megváltozott világpolitikai helyzetben az élére áll annak, hogy Európa azért hogy az elmúlt időszakhoz képest erősebben lépjen föl a világpolitikai porondon. Te látsz-e Friedrich Merzben erre ambíciót? Hogyan próbálja pozícionálni a CDU-t és a saját leendő kormányát Európa kihívásai közepette? Tehát nekem egy pozitív meglepetés lenne, hogyha Németország be tudná tölteni ezt a szerepet. Most tehát Németország szerintem abban nagyon jó, hogy saját maga stabil, és mint az Európa legnagyobb gazdaság és az Európai Unió vezető ereje, legnagyobb nettó befizetője, legnagyobb tagországa, legnagyobb gazdasága sorolhatnám. Maga stabil marad egy olyan időszakban, ahol egyébként turbulens változásokat látunk, ahol Franciaországban folyamatosan buknak a kormányok, és jó esélye van a szélsőjobbnak arra, hogy hatalomra jusson. Olaszországban már hatalmon van a szélsőjobb, a kisebb tagországokban is látunk ilyen trendeket. Aközben Németország stabilan marad, és a fősodorbeli politika vezeti, de ez nem arról híres, ez a politika, hogy jelentős innovációt tudjon nyújtani, különösen, hogy gyorsan reagáljon. Tehát ha a Németországból jöttek víziók az Európai Unió megújítására, de ezek nem gyorsan történtek, hanem fokozatosan, tehát én azt a fajta víziót, ami most az Európai Uniót gyorsan képessé tenné arra, hogy ebben a nagyon megváltozó világpolitikai környezetben, ahol Amerika kiszállt Európa mögül és kiszáll Ukrajna mögül, és Európának kellene betölteni azt a szerepet, amit Amerika eddig betöltött. Erre a jelenlegi német politikát nem tartom felkészültnek, valamennyi ambíció van rá. Tehát Friedrich Merz jelezte, hogy ő megértette, hogy mi történik a világpolitikában, hogy neki ellenszenves az, amit Amerika üzen Ukrajnával kapcsolatban, meg amit Amerika üzen Európa szerepével kapcsolatban, hogy konkrétan milyen elképzelései lennének európai szinten, hogy ezt hogy lehetne ellensúlyozni, ez még nem derült ki. Nagyon fontos lenne, hogyha Németországból impulzusok érkeznének, különösen arra való tekintettel, hogy egyre több EU tagországban hatalomra jutnak olyanok, akik az Európai Uniót gyengíteni és destabilizálni akarják. Németországban az teljesen egyértelmű, a CDU nagyon egyértelműen elkötelezett az Európai Unió mellett, ezt mondta egyébként Friedrich Merz, amikor Alice Weidel azt mondta neki egy beszélgetésen, hogy szívesen koalícióra lépne vele, és egyébként hozzáteszem, hogyha csak a programpontokat nézzük,
akkor nagyobb a metszet az AfD és a CDU között, mint a CDU és az SPD között. Tehát több mindenben értenek egyet. Legyen az a gazdaságpolitika, ami inkább jobboldali, mind a kettő esetében, legyen az a szociálpolitika, meg a bevándorlás kérdésről nem is beszélve, de az Friedrich Merz megmondta, hogy ha minden más zárójelbe teszünk, akkor elég az, hogy a CDU az Európa pártja, ők részt vettek az Európai Unió felépítésében, az AfD az Európai Unióhoz ellenségesen viszonyul, és nem képzelhető el, hogy így ők együtt tudnának működni. Tehát egyértelműen egy elkötelezett európai pártról van szó. Azt nem tudom, hogy van-e bennük bármilyen vízió, vagy képesek lesznek olyan víziót, vagy új stratégiai irányokat kitalálni, ami valóban meg tudja erősíteni az Európai Uniót ebben a helyzetben. És még zárásként a német-magyar kapcsolatokat is szerintem érdemes lenne érinteni. Egyrészt, hogy látod, hogy a CDU milyen módon fog hozzáállni az Orbán kormányhoz? Mégiscsak a CDU-val egy pártcsaládban most már a Tisza párt van. Egyébként ugye az európai térben, az Európai Néppárt keretein belül. Közben látunk egy mozgást Orbán Viktor részéről, amely az utóbbi hetekben elkezdte nagyon nyíltan fölvállalni az AfD támogatását. Tehát összességében te hogyan látod most a német és a magyar politika kapcsolódását és a főbb szereplőknek a viszonyát egymáshoz? Hát jelképes az, hogy tudtam valamikor utoljára láttam erről hírt, akkor Orbán Viktor gratulált Alice Weidel-nek a választási eredményhez, de a Friedrich Merznek, aki megnyerte ezt a választást egyértelműen, és a valószínűsítően a következő kancellár lesz, annak nem gratulált. És hozzátenném azt is, hogy amikor az AfD és a Fidesz között már korábban erősek voltak a kapcsolatok, és egy ponton a Fidesz azt mondta, hogy ezeket a kapcsolatokat ők meg fogják szakítani, most már nagyobb távolságot tartanak az AfD-hez, mert pontosan azt látni kell, hogy az AfD-hez olyan ellenszenvesen viszonyul a többi fősodorbeli párt, hogy nekik viszont fontos, hogy a mindenkori német kormányon jobban legyenek. Ez Magyarországnak kulcsérdeke. Számunkra a legfontosabb európai gazdaság messze a német. Nem csak, hogy az egész Európai Unión belül a legfontosabb gazdaság, hanem konkrétan nekünk a legfontosabb gazdasági partnerünk, legnagyobb beruházónk. Lehetne folytatni a sort, hogy miért Németország a legfontosabb ország, és hogy neki jobban kell lenni a német kormányon, és az látszik, hogy Orbán Viktor ezt most föladta. Tehát ő már nem törekszik arra, hogy akár egy kereszténydemokrata, akár más fősodorbeli párt által vezetett német kormányon jobban legyen. Ő most már teljesen beállt az AfD-re. Ő ebben a hátszél, amit ő érez, az, hogy Donald Trump is ugye az AfD-t támogatja, az új amerikai kormányzat is a populista erők mögé állt Európában, és kifejezetten az AfD mögé. Tehát Orbán Viktor most arra játszik, hogy amerikai hátszélen megerősítve más európai populista tagállamokkal, meg befolyásos populista pártokkal megerősítve, neki már nem kell jobban lennie a CDU-hoz, a CDU-val. Valószínűleg ez igaz egyébként, tehát a gazdasági, az egy jelentős kérdés Magyarország szempontjából, nem nagyon sokat tud tenni a német kormány, azt hiszem, hogy abban tud egy vezető szerepet játszani, vagy eddig is egy vezető szerepet játszott, hogy Magyarország ne kapja meg az Európai Uniós pénzeket. Úgy tűnik, hogy most már ezt is beáraszták a Fideszben. Um, Arra még lehet hatással, hogy német beruházók mennyire akarnak a jövőben idejönni. Tehát a német gazdasági szereplők jelentős mértékben össze vannak fonódva a CDU-val, és hogyha a CDU-ban marad az az ellenszenves, az az attitűd Orbánnal szemben, hogy kiszámíthatatlan, hogy veszélyes, nem lehet tudni, hogy mikor csap le a beruházókra, akkor ez a beruházási kedv csökkenni kezd, de hozzá kell tenni, hogy a Fidesz már régóta arra törekszik, hogy kiváltsa az európai meg a német beruházókat kínaiakkal és távol-keletiekkel, úgyhogy szerintem ez a viszony rossz marad, mint eddig volt, mármint a német kormányhoz kapcsolódó viszony rossz marad, mint eddig volt. Azt nem látom most, hogy drámaian rossz lesz. Én azt nem hiszem, hogy Friedrich Merzben lenne törekvés arra, hogy javítson a kapcsolatokon, azért nem, mert azt Friedrich Merz ugye kiemelte, neki az Európai Unió stabilizációja nagyon fontos tényező, és azt látja, hogy Orbán Viktor az egyik legfontosabb erő az Európai Unióban, aki arra törekszik, hogy destabilizálja az Európai Uniót. Tehát itt ilyen szakadék mellett nehezen képzelhető el egy barátkozás. Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt elmondtad nekünk. Azt hiszem, nagyon sokat tanulhattunk ebben a fél órában német politikai viszonyokról. Köszönöm, hogy itt voltál, Köszönöm szépen. és a hallgatóknak is köszönöm, hogy ezúttal is velünk voltak, és hogy mondani szoktam, a következő hetekben és hónapokban is hasonlóan érdekes témákkal fogjuk folytatni. A viszonthallásra és viszontlátásra.